Kezdesz felnőni, kicsim. Nem vagyok kisgyerek, pikpak és nagy leszek. Halld meg az én nevem, Gályú. Nézd, mennyi újdonság, vár rám sok bohóság. Várd meg, hogy mit mesél, Gályú. Hidd el, az élet mindig tréfás, de van úgy, hogy elkíl egy kis támogatás. Felnőni nem nehéz, élvezni kell és kész. Nézd meg, hogy megy nekem, Gályú. Gályú, Gályú, Gályú. Én vagyok! Gályú és a töklámpás. Szia, Gályú! Szia, Rozi! Nagypapa! Kész vagy, Gályú? A nagypapája egy különleges helyre vitte Gályút, de Rozi nem mehetett, és mérges volt, amiért őt kihagyták. Anya! Nézd, mit csinált Rozi! Rozi, miért csináltad ezt? De én magammal akartam vinni a malcimat! Beteszem a mosógépbe, és szebb lesz, mint újkorában. De én nem akarom, hogy berakd a macimat a mosógépbe. Gyere, Gályú, menjünk tököt venni. Hű, micsoda nagyfiú! Remélem, a tökök könnyebbek lesznek nálad. Ó, hű! Nézd ezt a sok tököt, Gályú. Ez egy nagyon vicces tök. Úgy látom, jól érzed magad. Szia, Pajti! Hogy hívnak? Gályúnak. Jó napot, James asszony! Gályú szeretne hazavinni egy tököt. Ó, értem. Ezek a tökök nagyon híresek, tudtad? Komolyan! Bizonyám. Van egy albumom tele képekkel. Abban gyűjtök minden képet, amit a gyerekek küldenek, miután töklámpásnak megcsinálják a tőlem vett tököket. Honnan vannak ezek a tökök? Ezekből az apró tökmagokból nőnek ki. Komolyan! Gályút lenyűgözte, hogy egy ilyen apró mag ekkorára meg tud nőni. Jó válogatást, Gályú! Köszönjük, James asszony! Viszlát! Gályú! Gályú! Merre vagy, Gályú? Itt vagyok! Fogadok, hogy olyan jól érzed magad, hogy el sem döntötted, melyik tök tetszik a legjobban. Tetszik ez itt, meg ez is, meg ez is. Jól van, Gályú, jól van, csak egyet válasz. Akkor ez legyen. Ez túl nehéz. Ezt majd én viszem, te pedig hozd a kisebbet, amit odaadhatsz majd Rozinak. Rendben. Most, hogy kiszedtük a belsejét, rajzoljuk rá a szemét. Gályú! Kimostuk a macidat, és szebb lett, mint újkorában. Köszönöm, Rozi! Választottam egy tököt neked is. Szerintem itt jó lesz, Gályú. Tessék, befejezheted a fejet. Most jön a legjobb rész. Oh! Gályú, Gályú! Rozinak igaza van. Az a tök nagyon hasonlít rád, Gályú. Elkészültek a képek is, amiket Gályú elküldhet James asszonynak az albumába. Gályú és a zene. Gályú semmit sem szeretett annyira, mint a parkba menni. Először hintázni fogok, aztán csúsztázni fogok, aztán... Mackó! Tessék, Rozi! Köszönjük, Gályú! Ez kedves volt tőled! Zene! Gályú még sosem hallott zenét a parkban, és kíváncsi volt, vajon honnan jön. Egy zenekar játszik. Maradhatunk. Persze, Gályú. De jó!
Kájú élvezettel hallgatta a zenét, és még nagyobb élvezettel táncolt Rozival. Tetszik ez a szám? Tényleg nagyon jó. Emlékeztet arra, amit fiatalkoromban játszottam a zongorán. Esetleg eljöhetünk holnap is. De én most akarom hallgatni, ahogy játszanak. Mit szólnátok egy meséhez? A nagymama látta, hogy Kájú nem tudott másra gondolni, csak a zenészekre. Valóban zenét szeretett volna hallgatni. Ki kéne hívni a zongora hangolót? Most te játsz valamit, Nagyi! Ó, jól van, jól van. Nézzük csak, hogy is volt. Igen. Ez az. Kájúnak annyira tetszett a zene, hogy ő is játszani akart. Nézz ide, nagymama! Én vagyok a dobosod! Lá, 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 lá! Lá, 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 lá! Úgy látom, hogy ti tényleg szeretitek a zenét. Beléptétek a zenekaromba. Komolyan? Persze, de ezeknél jobb hangszerek kellenek. De nekünk nincs hangszerünk. Ezen segíthetünk. Csináltok magatoknak. Kájút nagyon érdekelte, hogy mit csinál a nagymamája. Alig várta, hogy segíthessen. Hogy csináljam? Hogy lesz ebből hangszer? Nos, ha megrázod, kellemes csörgő hangot fog adni. A neve Maraka. Hoppá! De először rá kell tennünk a tetejét. Nézd, Rozi! Én már tudok is zenélni. Én is. Jól van, most újra én jövök. Neked is csinálunk egy saját hangszert, rendben, Kájú? Kájú sajnálta, hogy nem játszhatott a marakán. Annyira viccesnek találta. De én a marakán szeretnék játszani. Biztos, hogy nincs valami, amin szívesebben játszanál? Amit a parkban láttunk. Dobban szeretnék játszani. Most fogd a fakanalat, és... Én vagyok a dobos! Ne üsd túl erősen, mert beszakad a teteje. Mindkettőtöknek megvan a saját hangszere. Kájúnak tetszett a dob, nagyon élvezte a hangját. Nos, tudjátok, mi a legfontosabb dolog, amit a zenészek csinálnak, ha együtt játszanak? Figyelnek arra, amit a másik játszik. Így tudnak együtt játszani. A dallamra. Rendben, várjatok egy percet. Figyeljetek rám! Látjátok, hogy mozog a kezem fel és le? Ha látjátok, hogy lefelé mozog és csettintek egyet, akkor tapsoljatok. Most fogjátok a hangszereket és játsszátok velem. Mindig figyeljetek! Úsz, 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 hajó, úsz a szép folyó. Szép, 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 szép az élet így. Nagyon jó! Kájúnak nagyon tetszett a zene, amit játszottak. Úgy gondolta, épp olyan a hangzása, mint amit a parkban hallott. Sziasztok! Milyen volt a napotok? Kájú rögtön elújságolta, hogy milyen jól érezték magukat. Saját magunk zenéltünk! Komolyan? Mi az, Rozi? Az a maraka! Ez pedig az én dobom!
A nagyi segített megcsinálni. Ó, ez aztán izgalmasan hangzik. Hallgasd! Úsz, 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 hájó! Hallottunk zenészeket a parkban, és holnap újra játszanak. Ugye elmegyünk? Kérlek! A nagymama nem bánja, és el tud vinni. Ez minden vágyam. Caillou csalódott, hogy aznap nem hallhatta a jó zenét a parkban. De kár. De van nálam valami, ami talán felvidít. Talán ma mi tarthatnánk koncertet. De jó! Csak figyeljetek engem. Úsz, úsz, úsz a jó, úsz a szép folyón. Szép, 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 szép az élet így. Úsz, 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 a jó, úsz a szép folyón. Caillou élvezettel énekelt, és még jobban élvezte a dobolást. Ez volt élete egyik legjobb napja. Szép, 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 szép az élet. Csináld magad! Ha-ho! Van itthon valaki? Nagypapa! Szia, Caillou! Hol vannak a többiek? Anya és Rosie elmentek sétálni, apa pedig füvet nyír a kertben. Itt van a kukás autó. Szia, Caillou! Clementine! Mi van nálad? Meglepetés az apukámnak, egy madáretető. Egyedül csináltam az iskolában. Alig várom, hogy odaadjam neki, annyira fog örülni. Szia, Caillou! Én is akarok ajándékot csinálni apának. És mit szeretnél csinálni, Caillou? Még nem tudom, nagypapa, de teljesen egyedül fogom megcsinálni. Rendben, akkor megyek és befejezem a keresztrejtvényt. Caillou mérges volt, mert nem tudott olyan ajándékot csinálni, mint Clementine. Valami különlegeset szeretett volna készíteni. Nagypapa! Mi a baj, Caillou? Nem tudom megcsinálni. Nem tudok semmi szépet csinálni apának. Nem úgy, mint Clementine. Van egy ötletem. Valami, amit ketten csinálhatunk, ha meg szeretnéd próbálni. Fogjunk egy darab papírt, hajtsuk félbe, és már készen is van. A papírrepülő! De nem működik, nagypapa! Próbáljunk ki valami mást. Mi lenne, ha fognánk ezt a szép papírt és behajtanánk itt, meg itt? Mi lesz ez? Ez egy sótartó. Apának nem tetszene. Megvan! Ezt próbáld meg, Caillou. Behajtod itt, aztán itt, és kész van. Egy csákó! Nagypapa, csinálni akarok egy nagy csákót apának. Nos, nem hiszem, hogy van hozzá elég nagy papírunk. De van! Használjuk ezt! Jól van, úgysem tudtam megfejteni a keresztrejtvényt. Sikerült, nagypapa! Csináltam egy ajándékot apának. Caillou! Apa! Szia, Caillou! Ó, szia, apa! Nézd, apa! Csináltam neked egy különleges ajándékot! Aha! Milyen csodás kis hajó, Caillou! Ez nem egy kis hajó, hanem egy csákó! Neked nem is tetszik! Dehogy nem! A legszebb ajándék, amit valaha adtál! Tényleg teljesen egyedül csináltad? Várj, lehet, hogy mégis tudom a megfejtést. Ó, azt nem hiszem. Caillou és én kimegyünk kalózosat játszani. Gyere, pajtás! Jó, adj egy üveg tejet! Caillou és a kiárusítás. Minden rendben van, apa! Persze! Csak elejtettem a kiárusító dobozt. Rengeteg dolgot adunk el idén is.
Járusítás? Igen, amiben az egész környék részt vesz. Ezért összegyűjtjük, amit már nem használunk, és eladjuk. Én is részt vehetek a kiárusításban, apa. Szerintem ez egy remek ötlet, Caillou. Menj és szedd össze azokat a játékokat, amikkel már nem játszol. Caillou nehezen tudta eldönteni, hogy melyik játékot adja el a kiárusításon. Mindet szerette. Még azokat is, amikkel már nem játszott. Hogy haladsz, Caillou? Ezt eladhatjuk. Hát nem hiszem, hogy bárkinek is kellene valami, ami már nem működik. De ha eladom az összes játékomat, nem marad semmi, amivel játszhatok. Nem kell mindet eladnunk, csak azokat, amikkel már nem játszol. Emellett biztos lesznek más gyerekek is, akik eladják a saját megunt játékaikat. Lehet, hogy megtetszik majd valami. Tényleg? Caillou rájött, hogy ez valójában egy remek ötlet. Eladja a játékokat, amiket nem szeret, és vesz olyanokat, amikkel szívesen játszana. Caillou már alig várta a kiárusítást. Kész vagyok, apa! Nagyon ügyes voltál. Vigyük ki őket, és állítsuk fel az asztalt. Elhoztam a persejemet! Azt nagyon jól tetted. Bele is teheted a pénzt, amit a játékokért kapsz. Mikor vehetek magamnak új játékokat, anya? Nos, először meg kellene szabadulnod néhány régi játéktól, kicsim, hogy legyen pénzed újakra. Nem soká körülnézünk, hogy a többi gyerek mit árul, rendben? Nézd csak! Így működik! Megvehetem, anya! Ez egy nagyon szép játék. Megveheti tőle Jeffrey. Nem! Meggondoltam, nem akarom eladni! Biztos vagy benne, Caillou? Rég nem játszottál már vele, és eddig el akartad adni. Én megértem, Caillou. Szólj, ha meggondolod magad, rendben? Caillou, miért teszed vissza a játékokat a dobozba? Nem akarom eladni a játékaimat. Van egy ötletem. Menjünk el sétálni, és nézzük meg, mit árulnak a többiek, jó? Szia, Caillou. Mi a baj? Caillounak nem igazán tetszik a kiárusítás. Miért tetszik hotdogot árulni, Hinkle bácsi? A kiárusításon mindent meg lehet találni. Még hotdogot is, ami felvidítja a szomorú kisfiúkat. Tessék, és mindössze egy mosolyt kérek cserébe. Köszönöm! Látod, a kiárusítás élvezetes is lehet. Hézd, anya! Kint van az egész házunk! Igazad van, tényleg úgy néz ki. Caillou arra gondolt, vicces lenne kint aludni. Elképzelte, milyen lenne a csillagok alatt éjszakázni. Ez vicces, anya! Ezt nézd meg, Caillou! Hűha! Megveszem. Caillou boldogan sétált, és élvezettel nézegette, mit árulnak a szomszédok. Rengeteg érdekesség volt eladó. Ezt mire használják, anya? Ez egy elektromos konzervnyitó. Csak megnyomod itt, és magától kinyitja a konzervet. Megvehetem! A mi konzervnyitónk tökéletesen működik. Keressünk valamit, amire szükségünk van. Nézd! Szerintem ez egy kicsit nagy lesz rád. Hadd próbáljam fel, hogy jó-e a méret. Nagyon csinos vagy. És ehhez mit szólsz? Anya, ezt nézd! Ez aztán a szép játék, Caillou. Megvehetem. Nézzük meg, hogy apa eladta-e a régi dolgaidat, mielőtt veszünk újakat. Caillou csalódott, hogy nem vehette meg a játékot. Nem, menjünk vissza! De Caillou, ez a játék bele se férne a dobozodba.
Caillou rájött, ahhoz, hogy az új játék beleférjen a játékos dobozába, el kell adnia néhány régi játékot, amikkel már nem játszik. Arra gondolt, hogy bár ő már nem játszik a régi játékokkal, valaki másnak talán tetszeni fognak, és így lenne helye az új játéknak. Tessék, Jeffrey, a tiéd lehet! Tényleg? Köszönjük, Caillou! Jeffrey nagyon örülne a játékodnak. Én már nem szoktam játszani vele. Biztos találsz majd valamit, ami jobban tetszik. Tessék! Hű! Köszönöm! Nézd, apa! Ez igen, Caillou, de azt hittem meg akarod tartani a játékaidat. De nem az összeset! Van egy ötletem. Tegyük vissza őket az asztalra, hogy mindenki láthassa. Anya, nézd! Eladtam az összes játékot! Hát ez remek, Caillou. Ügyes voltál. Csinálhatunk még egy kiárusítást? Kénytelenek leszünk. Nézd csak meg, anya, mennyi mindent vett. Itt az ideje az ünneplésnek. Elmegyünk fagyizni egyet. Mégis mi a baj, Caillou? Nem akarsz fagyizni? Azt hiszem, hogy előbb meg szeretne venni valamit. Igazam van, kicsim? Igen! Caillou nagyon örült, hogy eladta a régi játékokat, és csinált helyet az új barkácskészletnek. Főcímdal Kilényi Márk. Magyar hangok. Cető Ádám, Mezei Kitti, Velker Gábor, Ungvári Zsófi, Zahorán Adrien. Szerkesztő Horváth Márta. Magyar szöveg Potyondi Péter. Munkatársak. Beke Tamás, Vüns Attila, Farkas Márta, Kis Lajos. A szinkront az MTV ZRT megbízásából a Vidár Team készítette.